Jó! Szóval, hölgyeim és uraim, lassan-lassan fakultatív kivándorláson vehető részt a toronyba, hogy ma adjunk egy kicsit sejpítősek. Hello, urak! Tamás! Driving, mindig szemben biztosítják a szalakolatban. Mindent látogató. Él a meghívás? Él? Hányan vagytok? Hülye kérdés, hát számold meg. 1, 2, 3, 4. Ott a kapunál találkozunk mindjárt. Lennétek rántok még valami optikai tuningot. Kérdőjük olyan berendezést, amivel lehet képet is rögzíteni. Akkor megyünk ennyien. Semmi pánik, semmi cicó. Jó, hogy ott vagytok már, érted? Megint megtöltjük a cápa figyelő tornyot. Tesszük ezt azért, hogy még egy kicsit Kaliforniába érezzük magunkat. Mi integettetek? Előírás szerűen alkalmazom tőled, nem csak a optikai tuninggal rendelkező hölgyeknél. Irány az első szint. Megnézem, milyen beállításokat, milyen újdonságokat próbálnak ki a versenyzők. Minden olyan apróság, ami a szakavatott szemnek fontos. Most nem marad titokba. Azért ilyet látni, ez gyönyörű. Jaj, de gyönyörű. Kikérkezhetnek. Most jött el az a pillanat, hogy fölkötetjük a kötyát. Vagy még érezni kell a pályát. Ez milyen szép volt. Nem láttam. Tudom, hogy a TV-nek volt egy megálló.
megfogta még a végét is. Gyönyörű! Így keletkezett. Meg egy 3 liter twin turbo! Turbo dizel BMW! Úgy gyerekek! Én vezetem ilyen géppel, annyira jó! Igazi puszimáter! Hayabusa az 1-2-es Kawasaki ellen. Cinder Robi és a bútoros. Szintén első helyen megy a küzdelem, bal oldalt Robi, jobb oldalt a bútoros, a Hayabusával, vadássólyommal. Az 1300 köbcentis GSX Suzuki-val, míg Cinder Robi, Bird 1200-as kavaljával. Cinder Robit látom előrébb, Bird bringájával, úgy van? Az ezres Suzuki ellen. Szintén első helyen megy a küzdelem Krisztián és Albert között. Az 1000-es GSX Studi, meg az 1400-as Kawasaki. Dolcsotálok itt. S3 versus S4, jönnek a turbós benzines Audi. Ott, 14 éve voltam. Halló, S3 ébresztő föl! Az 1.8 davasról kicsit bealudt. Jönnek a nagyon patika, gyönyörű E30-as BMW. Az egyik 328-as, másik 325-ös. Ez a 28-as, az a 25-ös. Akkor nem kaptam még napszúrást, jó? De tényleg egyik szebb, mint a másik. És a két gyönyörű E30-as BMW után jöjjön a két gyönyörű hölgy. Gabi a Szelikával és Kitty a turbodizel Audi A3-assal. Hugit keressetek a Facebookon, úgy mint Hugi Rész, Hugi Race. Ő van a turbós Toyota Szelikával. Mint Hello Kitty a 1.9-es turbodizel. Nyomatékos áras Audival. Csaj, futam.
Hugi, köszönjük a gumifüstöt. Tehát Kitty versus Hugi, Toyota Celica és Turbo Diesel A3-as Audi. Én egy picikét, mint a Hugit láttam előrébb a Celicával. Úgy van, Hugi volt a gyorsabb, negyed mérföldön. Ideje 14.95, Kitty 15.3. Na, de Kittyke is már gyors volt. A nagyon hangos, halvasz Tibike, az 1.8-as Civickel, boldog névnapot. Ennek fél a nagyon felhúzott Turbo Diesel Volkswagen Caddy. Motoros versenyzők, díjátadó 3 órakor itt a tehát még egyszer motoros díjátadó 3 órakor. Szép, jönnek a V8-as Mercik utána! Hagy mellett! A király, ha már Fritzenfest, akkor jönnek a V8-as német Mercedesek! Bal oldal 402 lóerő, jobb oldal 325 lóerő! Egy speciális Evo-nál is szélesebb 190-es Merci! Könnyebb a tiéd, hát ha megvered Provisnak a régi verdáját. Garami Team jobb oldalt és Provis Zsolti 5000 V8-as régi vergyója Robival bal oldalt. Azért szép. A V8 a Pokóban is V8. Jön egy családi futam, anyuval, 2 gyerekkel. Bernadett a 2 gyerekkel, a full 7-essel, mely 3000-es turbodiesel. Rajtszám, ne legyél már szőke, hol tetted? Beszerettem 193-as! Nézzük el neki szőkerül 2 gyerekkel! Babám, ide kezd ma tenni, nézd ide, előre, nem baj! Tehát a Q7-es, 3000-es turbodiesel, a nagyobb patika 4-es Golf ellen. És ne felejtsétek el, hogy holnap érdemes kilátogatni a Red Sun Fest második napjára, hiszen illetve a Sebességfesztivál második napjára, hiszen Red Sun Fest a német vasok után jönnek majd a japán verdák, a rizsrakéták. Tehát Red Sun Fest holnap, ugyanitt a Toki reptére figyeljenek repülőgép. Ekközben nézem Bernadettet a Turbo Diesel Q7-es Audival. Tehát holnap folytatódik a Sebességfesztivál, Red Sun Fest, jön K-Styling autószépségverseny, RC Drift bemutató. 3000-es Turbo Diesel BMW a 2 literes OPC Astra ellen. Úgy gyerekek, nagyon jó idő van. És egy hatalmas köszönet a támogatónak, aki nélkül nem jöttett volna létre. 2 literes a Nissan Almera és 5004-es V12-es a szállító BMW. Jaj, ez fincsi lesz! Hoho! Egy nagy kúpot kérnék, jó, a fiatal embernek. A kúposztó R35-ös GTR 600 pacival, míg a tököli csimény Provis Zsolti az 5000 raktázas kompresszoros V8-as AMG Mergyóval. Én már csak azért is a gyönyörű JR Wheels felnikkel ellátott Nissan GTR R35-nek szurkolok. Büntessétek a Zsoltit nagyon! 600 lovas a Nissan, gyerekek!
Gyönyörűen szól, 3500 köbcenti V6. Egy akusztikus élmény, de vigyázni kell Zsoltira, mert V8 kompresszoros a Mercedes. De azért csak a Nissan GT-n a gyorsabb. Már mondom is, mennyi a negyed mérföldes ideje. Mennyit ment 600 pacival a GTR R35. 12.39, Robi Zsolti 14.01. Ilna 2 3 literes turbodízel, brutál nyomatékkal. Érdemes csatlakozni a Facebookon a drifted.hu oldalhoz. Rengeteg fotók, videók és rengeteg információ, akár a mai vagy a Honda Civic versus Audi A3 E9G PDTD. Kicsit bealudt. De meleg van, gyerekek. Halljak meg, ez full gyári se! Lilikén, neked szurkolunk! Büntesd a 4-es golfot! Adjál kupot neki! Itt a kuposztó, Matyi, ha még itt van. Hol van? És örömmel hallom, hogy nem 201, hanem ugyanitt, ugyanezen a pályán negyed mérföldes gyorsulási verseny a rizsrakétáknak. Jobban szeretem, mint a 201-et. Ez az igazi gyorsulási versenytávat, negyed mérföld. Jön a két nagyon patika E30-as BMW. A kedv is nagyon kevés, hogy szólok. Kedv is. Jaj, de szép, meg volt mint a 32 fok, jó van. Tehát a kedv is nagyon fel van húzva. Mi van benne? 22-60? 22-60? Fűre milyen jó vagyok, látod? GT 2260-as turbo, nagy cooler, chip tuning. Mind a két oldalon, egy is se gyári. Brutál nyomaték. Első kerékhajtás a Keddinél, az A3-as Audinál. De én már csak azért is, mert a csajokat szeretem, ilyen retro hetero vagyok. Én Hello Kitty-nek szurkolok. Gyerünk babám, meg lesz a 15-2. Hát nem. A Keddi volt a gyorsabb, nézzük mennyivel. Jobb időt ment Kittike, 1-10, de csak rosszabb volt a relatív. Motoros versenyzők, 15 perc múlva, 3 órakor motoros díjátadó. Fiat 10/9 alapra épített raktor. Középmotoros hátsó kerekes, benne hátul egy 2 literes szívó Opel motor. A kerül pedig 1000-es turbós. És újra jönnek a V8-as Mercedesek, a 190-es. Robi Mercian 402 lóerős, míg a 190-es Evo-szerűség a Garamitil versenyzője 325 lovas.
tengeres Volvo S60. Egy brutál nyomatékos turbodízel BMW ellen. Nagyon jó beállta, csak hátsó kerékkel, gyere hátrébb a Volvo-val. Úgy, nem csalunk. Körülbelül 300 lóerő. A Volvo-ban megy, mondom, 2 feles, sor 5-ös, turbos, 5-kerekes. Jó lesz ez, jó lesz ez. Nézzük, mennyit ment a Volvo. 14-1. Na itt a fiat, turkolj neki, hogy hívják? Milán, kemény legyél! Ne hozzá szégyen utára! 2 literes Astra! És Milán! Az 1.6-os kis pólóval! Ne szeretném húgicálja, vagy ki jött? Nagyon turkol neki! Gyerünk Milán! Na gyert a Milán, jó van! Húgicálj már sok hangja nem marad, de gyert a bratyó! Isten értesen drága! 22 éves! Ezt az anyuka, és 20 éves a fiú! Kawasaki blokkos drag gokárttal! Egy csak időzében 170 lóerő jöttem, mocskosú, halkos, nagyon könnyű! Az ellenfél pedig egy 600 lóerős Skyline GTR! A dragokát 6! Hát csak enyében egy kategória! Magát picikét könnyebb! Így egyértelműen Wolfgang Koch a befutó 12.5-tel, de Csabi sem volt rossz 12.8-ra! 12.8! Jön a szállító és Provi Zsolti! A V8 kompresszor, meg a V12. Zsolti, mennyi ez? 500? Mennyi? 557. Motoros versenyzők 3 órakor itt a rajt mellett a pódium, a kupák várnak titeket. A 900 köbcentis Kawasaki blokkos drag gokárt és a 3 feles turbós Nissan 600 pacival. Motorosok, gyertek, jön a díjátadó! Itt vagyunk a rajtkapu mellett. Fej mellett, még 300 méter, és megkupolták Wolfgang Kochot, menj már! A GTR L35-tel, mennyi az annyi? 12.5-öt ment a GTR, 13.2-t Wolfgang Koch.
amint Zima megjelenik azzal a rájdzomos, gyönyörű, szürke. Akkor szeretném azt, hogy mindenki integessen neki, jó? Hallani fogjuk a hangját és belülről az autóból, remélem. Kevin DN-ével ülök! A szürke R46-ban! Integessetek, ha halljátok, amit mondom! És megyünk a kisebb itt a Robi után! Vagyunk a léptünk! Van még a másik oldalon is, nézd meg azt is, nehogy... Mikor érkezik meg a pályára Zima, de amint meglátom, vagy meglátjuk, onnantól kezdve kezdj el te is integetni, köszönöm ezért. Kevinnek ez a negyedik versenye, illetve edzése. Úgy nézzétek, hogy az R46-ot most vezeti negyedjére. És kicsi kézi, ahogy kell, terhelésváltás. Pici kézi megint, és de szép, de jól csinálod! Mi van? Gyerekek, erről szól ez a címszó! Gyere, adjál ötöst, kettőt, hármat! Adom! Óriási! Adodnak a guminak még egy fröccsöt. Erre mondom én azt, hogy gyönyörű. Jobb, mint egy névnapi fröccs. Hölgyek, urak, remélem ismét...
írni, akkor végig sípolnám. Ezt abszolút tökéletesen végig tudnánk sípolni az egészet.